Szeretettel üdvözlöm Önöket a Bástya Egyesület nevében. Ha megengedik, néha szót szólnék csak az mögöttünk álló emlékműről és annak a nagyon rövid történetéről. 1993-ban, több mint 16 évvel ezelőtt a Beke Zoltán megkeresett engem, hogy tudom-e, hogy van-e itt Szabadkán egy emlékmű. Hát én bevallom férfiasan, nem nagyon tudtam, hogy itt van egy emlékmű. Elmondta ezt az egy emlékművet 1943. október 6-án avatták föl. Ráadásul Nagy Kálmán honvéd ezredes, nyugalmazott honvéd ezredes építette ezt az emlékművet, és ezt én nem tudtam. Rendeztünk is egy rendezvényt, akkor még Csemadokos Berkekbe itt, ezen a helyszínen, és először tisztítottuk meg a növényzettől cserkészek, csemadokosok ezt a mögöttünk lévő emlékművet. Utána, és Nagy Kálmán bácsi is erre látogatott hozzánk, utána még többször rendeztünk itt a 90-es években megemlékezést, majd új lendületet kapott ez körülbelül 6 évvel ezelőtt, és azóta, mióta felvettük a kapcsolatot a Budapesti Csodaszarvas Egyesülettel, akiket jelenleg is itt köszönhetünk nagy szeretettel körünkbe, akik szintén emelték az megemlékezésnek a fényét, és koszorúikat és zászlóikat, szalagjaikat elhelyezték itt. Azóta is tart ez a kapcsolat. Egy időben itt voltak a Csodaszarvas Egyesület